Nettanár, maradj kíváncsi, és fedezd fel a világ csodáit! Kik vagyunk mi az univerzumban, és hogyan látjuk magunkat odakintről? Üdvözöllek a Nettanár csatornán, a mai napon egy különleges utazásra indulunk. Az emberiség szemével és szívével végig kísérjük a világegyetem felfedezésének legmerészebb küldetéseit. Olyan gépek történetét mesélem el, amelyek nem csak adatokat gyűjtöttek, hanem újraértelmezték a helyünket a kozmoszban. Kérlek, tarts velem, utána pedig beszélgessünk róla a komment szekcióban. Képzeld el, hogy egy sivatag közepén állsz. Minden irányban csak a végtelen homok, forróság és a csillagfényes égbolt. Nincs térerő, nincs wifi, nincs semmi emberi nyom. És most képzeld el, hogy ebben a sivatagban, ami valójában a világűr, az ember elindít egy hangot. Egy halk rádiójelecske, amely milliárd kilométereken keresztül vándorol, egy cél nélkül. Pusztán azzal a vággyal, hogy valaki egyszer meghallja. Na, pontosan ilyen az emberiség űrkutatása. A mi történetünk nem egyetlen nagy ugrással kezdődött, hanem apró, makmerő léptekkel. Űrtávcsövek, napkutatók, csillagradarok, kométavadászok, ezek mind-mind az emberiség hosszú, sokszor tévedésekkel teli útjának részei, amelyet a tudás utáni sóvárgás vezérel. Mert mi, emberek, nem bírjuk elviselni, ha nem tudjuk, mi van ott kint. A kozmosz olyan számunkra, mint egy szomszédos ajtó, amit résnyire nyitva hagytak. És mi nem tudunk nem belesni. Miért? Miért szállítunk távcsöveket a világűrbe? Miért építünk szondákat, amelyek a naphoz közelebb merészkednek, mint bármi előtte? Miért küldünk el öreg számítógépeket, hogy bolyongjanak a csillagok között? Azért, mert szeretnénk látni magunkat kívülről, nem a tükörből, hanem a kozmosz perspektívájából. Kozmikus távlatokból nézve ugyanis minden ismerős dolog más fényt kap. Egy város nem több, mint egy fénypont. Egy háború csak zaj egy bolygó felszínén. Egy emberi élet csak egy szívdobbanás a világegyetem idővonalán. És mégis ezek az apró életfoszlányok képesek olyan gépeket építeni, amelyek visszanéznek a teremtés pillanatába. Ebben az eszében, vagy ha úgy tetszik, kozmikus mesében, 5 küldetés történetén keresztül fogjuk végigjárni ezt az utat. Lesz benne tévedés, könny, öröm, felfedezés, és olyan pillanatok, amelyek után már sosem ugyanúgy nézel fel az égre. Mert ezek a gépek nem csak adatokat küldtek vissza, hanem tükröt is tartottak nekünk. Egy tükörből, amelybe belepillantani egyszerre megrendítő és felemelő. És még valami. Ezek a történetek nem csak a tudósokról szólnak, hanem rólunk, mindannyiunkról. Arról, hogy mi emberek mire vagyunk képesek, ha nem csak nézünk, hanem látni is akarunk. Ha nem csak kérdezünk, hanem hallgatni is tudunk. És ha nem csak túlélni akarunk, hanem megérteni. Készen állsz, mert most indul a legizgalmasabb utazás. Nem a világűrbe, hanem önmagunk felé. Milyen katasztrófák és megváltások szegélyezték az emberiség első éles szemét az űrben. A 80-as évek végén a NASA egy merész ígéretet tett az emberiségnek. Olyan űrtávcsövet küldünk a világűrbe, amely élesedben lát majd, mint bármelyik földi teleszkóp, és amely a csillagok közé visz minket, mintha ott lennénk. Ez lett a Hubble űrtávcső. Egy csillagászati szem, ami nem hunyorog a légkör torzításaitól, hanem tisztán látja az univerzumot. Elméletben. De ahogy az lenni szokott, a valóság nem mindig olyan tiszta, mint a csillagszény. Amikor a Hubble végre felterült az űrbe több milliárd dollárért évtizedes munkával, az első képek megérkeztek, és homályosak voltak, elmosódottak, mint amikor az ember nyáron bepárásodott napszemüveggel próbál fényképezni. A világ döbbenten állt. Hát ez lenne az emberiség mesterműve, egy drága csillagközi szemüveg, ami nem lát? A probléma a fültükör hibás volt, és nem kicsit. Olyan pontossággal kellett volna csiszolni, hogy a hiba ne legyen nagyobb egy hajszál 50 részénél, és hát
Nem sikerült. Ez az apró tévedés elég volt ahhoz, hogy a teleszkóp gyakorlatilag használhatatlan legyen. A média könyörtelen volt. Az amerikai adófizetők felháborodtak. A NASA presztízse mélyrepülésbe kezdett. És a tudósok? Ők a padlón voltak. Volt, aki azt mondta, ez az Egyesült Államok egyik legnagyobb szégyene. De itt jön a történet igazi tanulsága, mert a Hubble története nem a bukásról szól, hanem a megváltásról. Egy különleges csapat mérnök és űrhajós összeállt, és azt mondták, nem cseréljük ki a tükröt, hanem felküldünk egy szemüveget. Egy kis eszközt, ami úgy korrigálja a fényt, mint egy okulári. Ez volt a Kostár, egy kiegészítő optikai rendszer, amit űrhajósok szereltek fel az űrben. Igen, emberek űrruhában, súlytalanságban, milliméteres pontossággal, szinte újbeggyel dolgozva hozták helyre azt, amit a Földön elrontottak. Amikor a javítás után megérkeztek az első képek, az irányítóteremben kitört a hangos övön. Egyesek sírtak, mások csak ennyit mondtak. Igen, most már működik. És működött is. Olyannyira, hogy a Hubble azóta ikon lett. Felfedezett galaxisokat, bolygókat, fekete lyukakat, és visszanézett egészen a világegyetem kezdeti pillanataiba. Olyan képeket adott nekünk, amelyek nem csak gyönyörűek, hanem tudományos forradalmakat is elindítottak. A Hubble valójában nem is csak egy teleszkóp, hanem egy történet a hibázásról és a helyrehozásról. Egy emlékeztető arra, hogy még a legnagyobb kudarc is lehet a legnagyobb tanítónk. Hogy a világegyetemet nem csak technológiával, hanem alázattal is meg kell hódítani. És talán ezért is szeretik sokan annyira a Hubble-t, mert benne van az emberiség minden esendőségével, kitartásával, javító szándékával. Ez a távcső nem csak a csillagokat mutatta meg, hanem minket is. Mi teszi a Webb űrtávcsövet annyira különlegessé, és mit láthatunk vele, amit eddig nem? A James Webb űrtávcső, vagy ahogy sokan hívják, a Hubble utódja, nem egyszerűen egy új eszköz. Ez egy kozmikus időgép, egy gigantikus, aranyszínű tükörrel felszerelt csoda, amely úgy néz vissza az univerzum múltjába, mintha csak lapoznánk egy galaktikus családi albumban. De hogy miért is annyira különleges ez a távcső? Hát kezdjük ott, hogy maga a tükre akkora, mint egy kisebb ház. Pontosabban 6,5 méter átmérőjű. Ez minden idők legnagyobb tükre, amit valaha kilőttek az űrbe. Olyan nagy, hogy nem fért be a rakétába, ezért össze kellett hajtogatni, mint egy origamit, hogy utána odafenn lassan, óvatosan kinyíljon, mint egy csillagvirág. És ez a méret nem csak látványos, hanem tudományos aranybánya. Minél nagyobb a tükör, annál több fényt képes begyűjteni, mintha egy apró gyertyát próbálnál meglátni a hegy túloldalán. Ha kis tükörrel nézed, semmit nem látsz. De ha hatalmasra növeled a látószöget, akkor már észreveszed azt a kis pislákoló fényt. A Webb pontosan ezt teszi, összegyűjti a leggyengébb, leghalványabb jeleket is, amik több milliárd évnyi távolságból érkeznek hozzánk. De itt jön a csavar. A Webb nem úgy lát, ahogy mi. Nem a látható fényben működik, hanem az infravörös tartományban. Ez azt jelenti, hogy nem a csillagok fényét nézi, hanem azt, amit a por mögött rejtőzködő objektumok sugároznak. Láthatja a születő csillagokat, amik még csak füstfelhőkben mocorognak, vagy a távoli galaxisokat, amelyeknek fénye már rég vörösbe tolódott az idő tágulásával. Az infravörös fény tulajdonképpen egyfajta kozmikus röntgensugárzás. Átlát a poron, a gázon, és eljut olyan dolgokhoz is, amelyek a hagyományos távcsövek számára teljesen láthatatlanok. És ebben kulcsszerepet játszik a Webb egyik legfontosabb műszere, a MIRI, azaz a közepes hullámhosszú infravörös detektor. Ez az eszköz olyat tud, amit semmi más. Észleli a leghidegebb, leggyengébb sugárzásokat. Például bolygók atmoszféráját más csillagok körül. Molekulák lenyomatait, mint a víz, metán, vagy figyelem, koffein és alkohol. Igen, jól hallottad,
A MIRI képes olyan vegyületeket észlelni, amik az élet lehetőségét jelzik. Aztán ott van a galaxisok távoli múltja. Mivel a világegyetem tágul, a legtávolabbi galaxisok fénye egyre vörösebbé válik, és végül az infravörös tartományba csúszik. Csak ilyen detektorral tudunk egyáltalán ránézni ezekre az égitestekre. Vagyis a web képes időben visszanézni egészen közel a nagybum pillanatához. Az első képek, amelyek visszaérkeztek a Webb teleszkópból, valósággal letaglózták a világot. A déli gyűrűsköd kettős csillagrendszere, ahol először pillanthattunk meg egy rejtőzködő második csillagot. Az 5-ös Stefan galaxis halmaz, ahol anyag zuhan egy fekete lyukba, nem animáció, nem szimuláció, valódi infravörösben rögzített képen látszik a galaxis magja, amint elnyeli az anyagot. És mindez csak az első néhány hét eredménye volt. A tudósok, míg azok is, akik egész életüket a csillagok között töltötték, döbbenten nézték az adatokat. Tudtam, hogy ott van, de nem hittem volna, hogy valaha is látni fogom. Ez nem csak felfedezés volt, ez csoda volt. A tudomány csodája. A James Webb tehát nem csak egy teleszkóp, hanem egy ablak, nem a jövőbe, hanem a múltra, a csillagok születéséhez, a galaxisok hajnala felé, a mi történetünk kezdetéhez. És ez az ablak most nyitva van. És ha elég figyelmesen nézünk át rajta, talán egy nap önmagunkat is meglátjuk benne. Miért annyira rejtélyes a nap, és hogyan éljük túl a közelségét? A nap. Ez az égi szörnyeteg, ez a tűzgolyó, ami nap mint nap megbízhatóan felkel és lenyugszik a horizonton, de vajon mennyire ismerjük igazán? A válasz megdöbbentő, sokkal kevésbé, mint hinnénk. Hiába látszik közelinek, még mindig ő a naprendszer legnagyobb rejtélye. Pedig hát a nap mindennek az alapja. A hőmérséklet, az időjárás, az évszakok, sőt, maga az élet a Földön. Mind-mind tőle függ. A nap diktálja a ritmusunkat. És mégis, valami nagyon fontosat eddig nem tudtunk róla. Hogyan működik igazán? Itt jön a képbe a Parker Solar Probe, az első ember alkotta űreszköz, ami megérinti a napot. Nem csak úgy odanéz, nem csak körülötte kering, hanem tényleg belemerül a nap légkörébe, a koronába. Olyan, mintha egy parányi bogár berepülne egy tábor tűzlángjai közé, és túlélni is akarna. De hogyan lehet ezt egyáltalán kivitelezni? Nos, úgy, hogy a tudomány megizzadt. A Parker egyetlen esélye az volt, hogy egy különleges szendvics szerkezetű hőpajzsal lássák el. Ez a pajzs 4,5 centi vastag, ami elsőre nem tűnik soknak, de belül szénhab, kívül karbon-karbon réteg, pont olyan anyag, mint amit a teniszütők vagy golffejszerelések burkolatán használnak. A forró oldala 1400 Celsius fokra hevül, miközben a mögötte lévő műszerek csupán szobahőmérsékleten dolgoznak tovább. Szinte hihetetlen, de igaz. A Parker nem is tudja, hogy a napban van. És ez még nem minden. A Parker teljesen önállóan működik. Nincs távirányító, nincs joystick. Ha valami elmozdul, a napfény szenzorai érzékelik, és a szonda magától korrigál. Olyan, mint egy automatikus pilóta, csak épp halálosan forró környezetben. A szonda nem egyenes vonalban közelíti meg a napot. A Vénusz gravitációját használja lendületként. Mint egy űrcsúzli. Megkerüli a bolygót, és egyre mélyebbre zuhan a nap közelébe. A manőverek során aztán jön az igazi dráma. Amikor a Parker elér a legközelebbi pontra, megszakad a kapcsolat. A nap rádiójele elnyeli a kommunikációt. A csapat ilyenkor csak vár. Mint egy szülő, aki reméli, hogy a gyereke hazatér egy viharos éjszakán. És amikor újra felvillan a zöld jelzőfény, hogy a szonda életben van, na, az a pillanat maga a megváltás. És hogy mit találtak odabent? Nos, olyan jelenségeket, amelyeket a fizikusok még sosem láttak. Az első adatok annyira fura mintázatokat mutattak, hogy egy ideig azt hitték, elromlott a műszer. Aztán rájöttek, nem, ez a nap valódi viselkedése.
Például ott vannak az úgynevezett switchback-ek. Ez egy furcsa jelenség, amikor a mágneses tér hirtelen megfordul magán, majd visszabillen. Ez néhány másodperc alatt történik meg, de közben hatalmas mennyiségű energiát szabadít fel. Ez az energia pedig lehet a kulcs a nap egyik legnagyobb titkához. Miért forróbb a légköre, mint a felszíne? A felszín nagyjából 6000 fokos, de a korona, a külső atmoszféra több millió fokra hevül. Ez eddig felfoghatatlan ellentmondás volt. De a Parker talán közelebb visz a megfejtéshez. És ne felejtsük el a nap szelét sem, a részecske áramot, amely folyamatosan áramlik a Föld felé, és néha napviharokat okoz. Egy ilyen kitörés 1989-ben egész Quebec tartományt áram nélkül hagyott 12 órára. Ma, amikor a műholdak, az internet és az energiahálózatok az alapinfrastruktúra részei, egy ilyen esemény pusztító lehet. A Parker tehát nem csak csillagászatot csinál, hanem védi a civilizációnkat. És közben új kérdéseket is felvet, mert ahogy minden jó küldetésnél, amint megkapjuk az első választ, már is új rejtélyek bukkannak elő. A nap tehát nem csak éltet, hanem tanít is. A Parker pedig az első tanítvány, aki elég bátor volt ahhoz, hogy közvetlenül a forráshoz forduljon, és mindannyiunk nevében kérdezzenek, mi rejlik a fény mögött. Hogyan ért el 270-es évekbeli számítógép az interstelláris térbe, és mit találtak ott? Képzelj el egy mai okostelefont. A zsebedben hordozol egy eszközt, ami több milliószor gyorsabb és okosabb, mint az a fedélzeti számítógép, amivel a Voyager szondákat az űrbe küldték 1977-ben. És most képzeld el, hogy ez a két szonda ennyi év elteltével még mindig működik, még mindig üzen, még mindig tanít. A Voyager 1 és 2 úgy indultak útnak, mint egyfajta bolygókóstolók. Feladatuk az volt, hogy meglátogassák a naprendszer külső bolygóit, Jupitert, Szaturnuszt, Uránuszt és Neptunuszt, és képeket, adatokat küldjenek vissza. De az igazi zsenialitás a pályatervezésben rejlett. Ugyanis a 70-es évek végén történt egy olyan ritka bolygóegyüttállás, amely csak 175 évente fordul elő. A bolygók olyan helyzetben sorakoztak fel, hogy a Voyager szondák gravitációs paritjaként használhatták őket. Minden egyes bolygó lendített rajtuk tovább, mint egy bolygóközi flipper golyót. És milyen utazás volt ez? A Jupiteren óriási viharokat, aurórákat, vékony gyűrűket fedeztek fel. A Szaturnusz gyűrűinek részletei újraíratták a tankönyveket. Az Uránuszon és Neptunuszon a Voyager 2 olyan gejzíreket, mágneses mezőket és titokzatos holdakat talált, amikről korábban senki sem tudott. Ezek a képek 33 000 felvételt csak a Jupiterről először mutatták meg igazán, milyen elképesztően sokszínű és dinamikus világ a naprendszer. De itt még nem ért véget a küldetés. A legnagyobb kaland csak ezután következett, a csillagközi tér. A szondák útnak indultak a heliopauza, vagyis a naprendszert körülölelő mágneses buborék határa felé. Eddig senki sem tudta pontosan, hol végződik a nap uralma, és hol kezdődik az igazi világűr. Úgy gondoltuk, talán a Neptunusz után rögtön ott van. Hát, nem. Évről évre csak mentek, és mentek, és mentek. Közben a szondák energiája fogyott, a műszereik egyre gyengébben működtek. Mégis küldték az adatokat, olyan gyenge jeleket, amelyek szó szerint a zajszint határán táncoltak. Az irányítóközpont tudósai úgy dolgoztak velük, mintha egy svájci óramin hibáit próbálnák kiolvasni. Pici rezgülésekből, elmosódott jelekből rekonstruálták, mi történik több mint 20 milliárd kilométerre tőlünk. És akkor megtörtént. 2012-ben a Voyager 1, majd később a Voyager 2 is átlépte a heliopauzát. Nem robbanásszerűen, nem drámai tűzijátékkal, hanem lassan, csendben, mégis ünnepélyesen.
a döntő bizonyíték egy egyszerű, régi típusú magnetofonról érkezett, amely a szonda fedélzetén rögzítette az adatokat. Plazmahullámokat észlelt, amelyek már nem a napból származtak, hanem más csillagok szeléből. Ez volt a végső bizonyíték, átléptük a határt. Az ember először jutott ki a naprendszerből. És amit odakint találtunk, az, meglepő volt. A naprendszer nem gömb alakú, ahogy sokáig hittük, hanem inkább egy kifacsart, croissant-szerű formát ölt, mintha két hosszú szarva lenne, és egy üres tér a közepén. A csillagközi tér pedig nem csendes, nem üres, hanem tele van részecskékkel, furcsa energialökésekkel és olyan jelenségekkel, amik teljesen új kérdéseket vetnek fel. És ami igazán lenyűgöző, ezek az eredmények nem egy csúcstechnológiás, milliárdos eszköztől jöttek, hanem egy 70-es évekbeli szondától, 64 kilobájt memóriával, ami ma egy digitális jegyzetben kevesebb, mint egy üres dokumentum. A Voyagerek egyébként egy másik küldetést is kaptak. Mindkét szondán ott van egy aranylemez, rajta zenék, nyelvek, hangok a Földről. A híres Pale Blue Dot fotó is, ahol a Föld egy halvány pötty az űr sötétjében, ennek a küldetésnek a része volt. Nem tudjuk, valaha eljut-e bárkihez, de ott van, mint egy kozmikus palackosta. Egy üzenet az emberiségtől az univerzumnak. Itt vagyunk, itt voltunk. A Voyagerek ma is haladnak, már alig működnek, az energiájuk fogy. Talán csak néhány évük maradt hátra, míg végleg elnémulnak. De amit ránk hagytak, az örök. A felfedezéseik beépültek a tudományba, a képzeletünkbe, az identitásunkba. És amikor már régen nem lesz térerő, nem lesz műsor, nem lesz Ende, ezek a két kis gép még mindig suhan majd a csillagok között. Talán ez az emberiség legszebb emlékműve. Egy gép, ami csendben halad a sötétben, örökre. Miért izgalmas egy kométa? És miért lett belőle egy űrkorszak melodrámája? Amikor először hallottuk, hogy az Európai űrügynökség egy szondát szeretne egy üstökösre leültetni, sokan csak legyintettek. Hát hogy lehet egy kis űrjárművet egy olyan égitestre irányítani, ami szabálytalanul forog, száguld a nap körül, és még a felszíne is ismeretlen? Ez olyan, mintha egy mozgó platóra akarnánk ejteni egy villanyborotvát, miközben az plató egy baklava alakú jégtömb. De ez az abszurd ötlet valósággá vált, a neve Rosetta. A fedélzetén pedig ott utazott a Philae nevű leszállóegység. Egy kis robot, amelynek feladata az volt, hogy megérkezzen egy 10 kilométeres, gázokat folyó, porral borított jégtömbre, és ott adatokat gyűjtsön. A Rosetta küldetése már önmagában is epikus volt. 1200 millió kilométeres út, 10 év hibernációval, útba ejtett bolygók gravitációját kihasználva, mint egy kozmikus slingshot. A cél a 67P nevű üstökös. Egy rejtélyes objektum, amely a naprendszer korai korszakát hordozza magában, olyan, mintha egy fagyasztóban megőrzött ősi DNS minta lenne. És amikor Rosetta felébredt a hosszú álomból, már ez is önmagában filmbe illő volt. A mérnökök napokig rettegtek. Mi van, ha nem ébred fel? Mi van, ha nem válaszol? De aztán megtörtént a csoda. Felkapcsolódott, jelentkezett. És amit először megláttak a kométából, attól mindenkinek leesett az álla. A kis üstökös, ahelyett, hogy szép, szabályos golyó lett volna, úgy nézett ki, mint egy sárga gumiréce. Komolyan. Egy nyak és két gömbszerű forma, mintha egy játékpatkányt hajítottak volna az űrbe. Ez persze nem csak mókás volt, hanem mérnöki rémálom is. Hová lehet ezen letenni egy leszálló egységet? Mindenhol szikla, árnyék, lejtő. De eljött a nap. 2014. november 12-én a Philae levált Rosettáról, és megindult lefelé. 7 órán át zuhant az üstökös felszíne felé, súlytalanságban, irányítás nélkül. A tudósok a képernyő előtt ültek, kezükben pezsgős pohárral és gombóccá győrt gyomorral. Aztán megtörtént. Leszállt. Vagyis azt hittük.
Perceken belül kiderült, hogy a leszállás nem sikerült tökéletesen. A Philae nem tudta rögzíteni magát. A harponjai nem lőttek ki. A lábokon lévő karmok nem kapaszkodtak meg. A kis sobot lepattant, és elkezdett pattogni. Több mint 1 kilométert ugrott vissza az űrbe, majd végül egy árnyékos részen, egy sziklahasadékban állapodott meg. Ez egy tragikomikus jelenet volt. Egy évtizednyi számítás, célzás, mérés után a leszálló egység becsúszott egy sötét sarokba, ahol alig kapott napfényt. Ez pedig azt jelentette, a napelemei nem tudnak újra tölteni. A tudósoknak nem volt több hónapjuk. 70 óra. Ennyi ideje volt a Philae-nek, hogy mindent elvégezzen, amit 10-szer ennyi időre terveztek. És most kapaszkodj meg! Sikerült. 70 órán keresztül a Philae szó szerint mindent megtett, amit csak lehetett. Mint egy robotikus maratonfutó, aki tudja, hogy össze fog esni a célban, de még előtte mindent belead. Megmérte a felszínt, lefényképezte a környezetét, forni próbált, elemzéseket végzett, és közben küldte az adatokat, az utolsó pillanatig. Aztán elsötétült, de amit megtudott, az lenyűgöző volt. A felszín sokkal keményebb volt, mint gondolták, szinte sziklás jég. A belső szerkezete üregekkel teli, és ami talán a legizgalmasabb, az anyag összetétele tele volt szerves molekulákkal. Foszfor, nitrogén, szén, oxigén, sőt aminosavak, például glicin is jelen voltak. Az élet alapkövei, egy fagyott jégcsomagban. Ezzel az üstökös, amit eddig csak kósza jégdarabnak hittünk, egyszerre kulcsfontosságú szereplővé vált a Hogyan lett élet a Földön című kérdésben. Mert könnyen lehet, hogy a víz, sőt maga az életkémiai előanyaga ilyen üstökösök révén érkezett hozzánk. A Rosetta még 2 évig körözött az üstökös körül, végül pedig, mint egy búcsúként belevezették a felszínbe. Az utolsó pillanatig fényképezett, és akkor csend lett. A szonda meghalt, ahogy élt, adatokat gyűjtve. Sokan sírtak a földi irányítóteremben. Ez csak egy robot volt, mondhatnánk, de nem. Ez egy álom volt, egy emberi történet. A kicsi, esetlen hős, aki elbotlik, feláll, és még utoljára kinyújtja a karját, hogy megérintsen valamit a végtelenben. És ezért a Philae hibáival együtt talán az egyik legemberszerűbb gép, amit valaha alkottunk. Mit adnak ezek a küldetések a hétköznapi embernek, és hogyan alakítják át az emberiség világképét? Valaki egyszer azt mondta, csillagászat, az csak a gazdag országok hóbortja. Minket miért érdekelne, hogy mi van ott kint? És ez talán elsőre még logikusnak is tűnik, hiszen a James Webb tükre nem gyógyít rákot, a Voyager nem tesz rendet a közlekedésben, a Philae pedig nem fogja kicserélni a konyhai mosogatót. De ha csak ennyit várunk a tudománytól, akkor valamit nagyon félreértettünk. Mert ezek a küldetések, ezek az eszement ötletek, amelyek 100 milliókba kerülnek és évtizedekig tartanak, valójában a legfontosabb emberi kérdéseket súrolják. Ki vagyok? Honnan jövök? Hová tartok? A Hubble, amikor először megmutatta a galaxisok milliárdjait egyetlen képkockán, nem pusztán adatokat küldött vissza, hanem egy új perspektívát, egy új szemszöget. Justelen nem egyedül voltunk a sötétben. Ott volt velünk a sok-sok tűzpont, mindegyik egy másik világ, egy másik történet lehetősége. A James Webb, amikor molekulákat fedez fel távoli bolygók légkörében, vizet, metánt, talán jeleket az életre, akkor valójában nem csak csillagászatot csinál, hanem reményt ad. Azt az ősi reményt, hogy talán nem vagyunk egyedül, hogy a kozmoszban nem csak nézők vagyunk, hanem szereplők is. A Parker Solar Probe nem csak fizikai közelséget teremtett a naphoz, hanem biztonságot is. Mert minden, amit most megtudunk a napviharokról, a mágneses viharok hatásairól, az segít megvédeni az áramhálózatainkat, a műholdjainkat, az internetünket. Ez már nem csak tudomány,
Ez hétköznapi életvédelem. A Voyagerek pedig, nos, ők a reménygépei. A bizonyíték arra, hogy az ember képes olyan dolgot alkotni, ami messzebbre megy, mint bármelyik politikai rendszer. Mint bármelyik gazdasági ciklus, mint bármelyik háború. Olyan alkotások, amelyek akkor is utaznak majd, amikor a földi civilizáció már csak lábjegyzet lesz egy távoli archívumban. És a Rosetta, az megmutatta, hogy a legapróbb égitestek, mint egy üstökös, is hordozhatják a legnagyobb titkokat, az élet eredetét, a föld múltját. Egy fagyos kődarabban ott lehet a válasz arra, hogy miért vagyunk itt. De ezek a küldetések nem csak a világképünket változtatják meg, hanem bennünket is. Mert amikor egy kisgyerek meglátja a Hubble felvételét az oszlopokról, ahol csillagok születnek, lehet, hogy épp akkor dönt úgy, ő csillagász lesz. Amikor egy nyugdíjas megnézi a Pale Blue Dot fotót, talán először érzi igazán, milyen törékeny és különleges is az emberi élet. És amikor valaki hallja, hogy a Webb távcső talán vízpárát észlelt egy másik világban, akkor valami megmozdul benne. Egy hang, ami azt mondja, lehet, hogy több van. Ez az igazi ajándék, nem az adat, hanem az, amit az adat tesz velünk. A kíváncsiságot, az ámulatot, a perspektívát. Ezek a küldetések nem a csillagokról szólnak, hanem rólunk, hogy képesek vagyunk túllátni önmagunkon, hogy nem csak nézünk, látunk is. És amikor az ember látni kezd, akkor a világ hirtelen sokkal nagyobbá és sokkal szedhellyé válik. Mi marad utánunk az űrben, és mit tanulhatunk a saját végességünkről ezekből a végtelenbe tartó masinákból? Az ember halandó. Ez nem újdonság. Tudjuk, hogy testünk egy nap megáll, a szív elcsendesedik, az agy elnémul. De a gondolat néha tovább megy. És az űrkutatás talán épp erről szól. Egy kísérletről, hogy valami belőlünk túlérezzen bennünket. Mert amikor egy távcső felnéz az égre, az nem csak fényképeket készít, hanem lenyomatot rögzít. Arról, hogy itt voltunk, hogy kíváncsiak voltunk, hogy nem fogadtuk el a sötétséget ismeretlennek, hanem világítani akartunk benne. A James Webb képei nem csupán tudományos térképek, hanem műalkotások is. Az emberiség első igazi galaktikus portréi. Egyfajta kozmikus önarcképek, amelyekből a jelen technikája már kiolvassa a csillagkeletkezést, az exobolygók légkörét, de a jövő emberisége talán érzelmeket is olvas majd ki belőlük. Ámulatot, alázatot, öntudatot. A Parker Solar Probe pedig olyan helyen jár, ahol semmi más nem. Úgy merészkedik a halál hőhatáraiba, mintha csak azt akarná mondani, ha ismerlek, már nem félek tőled. A nap, ez az ősi Isten, már nem a misztikum, hanem a megérthető. És mégis, minél többet tudunk róla, annál tiszteletteljesebb a csönd, amellyel szemléljük. A Voyagerek, nos, ők már rég átlépték a tudomány határát. Ezek a szondák már nem mérnek, nem számolnak, ők tanúskodnak. Nem azért mennek, vagy valamit visszahozzanak, hanem hogy ott legyenek. Messze a naprendszer peremén, ahol már a csillagközi szelek fújnak, és a nap hangja csak suttogás. Ott kering két ember alkotta tárgy, amely még mindig viseli a nevünket. És igen, ezek a gépek egyszer majd elhallgatnak. Az energia elfogy, a jelek megszűnnek, a képernyők sötétek maradnak, de ami igazán fontos, amit megtanítottak nekünk, az nem múlik el. A Rosetta utolsó képkockája, ahogy belemerül az üstökös porába, olyan, mint egy űrbéli meghajlás. Egy utolsó integetés. És ez az integetés nem csak a tudománynak szólt, hanem az emberi hitnek. Hogy az univerzum nem közömbös, csak ismeretlen, és mi nem azért kutatjuk, mert hasznos, hanem mert egyszerűen nem tudunk más tenni. És talán épp ebben rejlik az ember nagysága. Nem abban, hogy hány műholdunk van, vagy hány képletet értünk, hanem abban, hogy a véges életünkből képesek vagyunk valami végtelent indítani. Hogy a porból, amiből lettünk,
Fémgépeket építünk, és kilőjük őket a csillagok közé. És amikor majd egyszer, talán több ezer év múlva valaki, vagy valami megtalálja a Voyager aranylemezét, és lejátsz egy halkzenei motívumot, vagy egy üdvözlő beszédet egy ismeretlen nyelven, akkor lehet, hogy nem fogja tudni, kik voltunk. De azt biztosan tudni fogja, mi is vágytunk rá, hogy megértsük a mindenséget. És ez a vágy, ez a látni akarás, talán a legemberibb dolog, amit valaha az űrbe küldtünk. Köszönöm, hogy ma is velem tartottál ebben a kozmikus utazásban. Ha elgondolkodtatott valamelyik küldetés, vagy van kedvenc űreszközöd, amit szívesen kiemelnél, írd meg kommentben. Mindig öröm olvasni, mik foglalkoztatnak benneteket. A tudományt együtt értjük meg igazán. Ha szeretnél még mélyebben elmerülni az univerzum rejtelmeiben, és támogatni a csatorna munkáját, nézd meg a csatornatagsági lehetőségeket is, különleges tartalmakkal és közösségi extra élményekkel várlak ott is. És persze, ha még nem tetted, iratkozz fel a csatornára, és nyomd meg a kis harangikont, hogy sose maradj le az új videókról. Mindig izgalmas témákkal készülök. Nézz körül bátran a többi adás között is, akár időutazás, akár kvantummechanika, akár az emberi tudat mélysége érdekel. Biztos találsz valami elgondolkodtatót. Találkozzunk a következő videóban. Addig is maradj kíváncsi, és fedezd fel a világ csodáit. Nettanar, stay curious and discover the wonders of the world.